férfiak és a nők egyaránt rendelkeznek olyan szervekkel, melyek egy új emberi élet létrehozásában játszanak szerepet. Petefészek körülbelül 500 000 tüszőbe ágyazódott petesejtet tartalmaz. Minden ciklus során számos tüsző érik meg. A domináns tüsző 2 cm-esre nő, és tüszőrepedés során kilép a petefészekből. A méhkürt az ovuláció helyére mozdul, és elkapja a petesejtet. Petesejt külső rétegét a petehám alkotja. Ez alatt az átlátszó peteburok található. A spermiumnak mindkét rétegen át kell hatolnia, hogy elérje a sejtmagot, ami a 23 különböző kromoszómát tartalmazza. Minden kromoszóma DNS-t tárol, mely a sejtjeink felépítéséhez szükséges tervrajzhoz hasonlítható. Szemszín, testméret, szerveink elhelyezkedése és működése. Ez mind szerepel benne. Ha két azonos kromoszóma fordul elő egy azon sejtben, akkor triszómiáról beszélhetünk. A petesejt mozgását a petevezetékben csillók és váladék segítik. A váladék a petevezeték falában található mirigyekben termelődik. A további mozgást a petevezeték izmainak összehúzódásai is elősegítik. Egy 3-4 mm per perces sebességgel valami más is elindul a petevezeték másik végéről. Hímivar sejtek. Több ezernyi, és alig láthatóak. Egyetlen céljuk van. Elérni a petesejtet. A spermium sejtmagja a férfi genetikai információit tartalmazza. A petesejt által kibocsájtott hírvívő anyagnak köszönhetően találják meg a hímivar sejtek a petesejtet. A hímivar sejtek célja, hogy áthatoljanak a petesejt két külső rétegén, és elérjék a kromoszómákat. Spermium átlépi a petehámot és a peteburkot, mely a sisak lebomlását eredményezi. A sejtplazmába lépés után megtörténik a megtermékenyítés. Ez változást okoz a peteburok szerkezetében. Így további hímivar sejtek képtelenek lesznek a behatolásra. A petesejt az érés következő fázisába lép. A testvér kromatidák szétválnak,
és a sejt ellentétes pólusaira kerülnek. Így a női előmag és a sarki sejt is kialakul. Spermium feje és farka fokozatosan sejtplazmává alakul. A hím sejtmag gyors növekedésbe kezd, és a kromatin dekondenzálódik. Ezáltal egy hím előmag keletkezik 23 replikálatlan kromoszómával. Ezek az apagenetikai információit tárolják. Ahogy a két előmag közeledik egymáshoz, a DNS-ük megkettőződik, mely replikált kromoszómákat eredményez. Végül a megtermékenyítés során az előmagok felbomlanak, így a férfi és női kromoszómák az osztódási orsóba rendeződnek. A létrejött egységet zigótának hívjuk, mely a születendő gyermek legelső sejtje. Megindul az osztódási szakasz. Ez alatt a sejt folyamatosan osztódik. 2, 4, 8, majd 16 és 32 sejtes embrióvá, melyet az alakja miatt szedercsírának nevezünk. A sejtek még mindig a peteburokban vannak. Így az osztódás során, bár a sejtek száma egyre nő, méretük azonban csökken. Végül kialakul a blastociszta. Ez egy folyadékkal telt üregből áll, valamint az embriócsomóból és a csírahólyagból. Az embriócsomó az új egyet kezdeti alakja, míg a csírahólyag a méhlepény alapját adja. Nézzük meg az egyes állapotokat a petevezetékben. A megtermékenyítés a petevezeték végén történik. Az első osztódás egy nappal később megy végbe. Később a szedercsíra is kialakul. Végül a méhben a blastociszta is létrejön. Ekkor az anyaméh nyálkahártyája már felkészült a blastociszta beágyazódására. Ez leggyakrabban a méh hátsó falán történik meg. De néha az oldalsó falon is előfordul. A blastociszta egyre közeledik a méh nyálkahártyához. A blastociszta a védelmező és tápláló méhen belüli váladékban úszik. A beágyazódás előtt azonban ki kell lépnie a peteburokból. Ezután hasonlóan egy parazitához egyre beljebb épül a méh falába. A méhnyálkahártya külseje egy védőhámréteg, belül pedig számos kapillárissal és mirigyel rendelkezik. A csírahólyag összeforr a méhnyálkahártyával, és kialakul egy szinkitiotrofoblaszt, mely az embriót látja el tápanyagokkal. A hipoblaszt és epiblaszt is kialakulnak az embriócsomóból. Az embrió egyre növekszik és egyre mélyebbre ágyazódik a méhnyálkahártyába. Ez egy teljesen veszélytelen sebet hagy maga után, mely esetlegesen egy természetes beágyazódási vérzéssel is járhat. Végül az amnion üreg is létrejön. A folyamat következő lépéseként a szigzacskó is létrejön, valamint egy nem sejtes képződmény, melyet később sejtek zárnak le. A csírahója külső rétege gyorsan növekszik, míg a magzatburok és a szigzacskó relatíve kicsi marad.
ez ad helyet a korionüregnek és a hasnyélnek. Három csíraréteg alakul ki a primitív csíkból és a primitív csomóból. Ezt gasztrulációnak nevezzük. A csíra rétegek ektodermája, mezodermája és endodermája lassan különböző szövetekké és szervekké különülnek el. Fejlődés harmadik hetében elkezdődik a neuruláció. Ezzel megtörténik a központi idegrendszer alapjának kialakulása. A velőbarázda középről kifelé jön létre. A széleknél apró barázdák, a szomiták figyelhetők meg. A velőbarázda a velőcsővé alakul, melyből később a gerincvelő és az agy fejlődik ki. A sejtek később neurális hálózatot alkotnak, melynek gondolatainkat köszönhetjük. A fejlődés negyedik hetében a folyamat már majdnem végbe ment. Az embrió még a belső magzatburokban van, mely tele van magzatvízzel. Ennek számos funkciója van. Megfigyelhetjük a kezdetleges füllemezt, mely a belső fül alapja. A szív pedig már pumpálja a vért az intraembrionális erekbe. A szikzacskó és a hasnyél táplálja továbbra is az embriót. A magzatburok a külső réteg, mely a hasnyélhez kapcsolódik. A magzatburok bolyhait az anya vére veszi körül a mélepényben. Így látja el az anya vére az embriót tápanyagokkal. A negyedik héten a garatívek és a végtagrügyek is kialakulnak. Az embrió C alakban hajlik. A farki kiemelkedés, valamint a szomiták, melyek a vázizomzatot és a bőrt alkotják, szintén megfigyelhetők. Az embrió gyorsan növekszik, a negyedik hét végére már 4-5 mm nagyságú. A lencseplakodok és a szaglógödrök is ekkora alakulnak ki. A végtagok, így a kezek és lábak is láthatóak. Az ujjak a 8. hétre válnak külön az uszonyszerű előtagból.
nyolcadik hét közepén már 23 mm hosszú. A lábak csak a kezeknél később vesztik el hártyáikat. Az embrionális fejlődés után a 9. héten megkezdődik a magzati fejlődés. A 3. hónaptól, tehát a 12. hét után a magzat megjelenése már emberhez hasonlít. A szemhéjak zártak, a bőr pedig áttetsző. A következő hetekben a magzat növekszik, és a magzati csontosodás is megkezdődik. Az ultrahangos képeken a 16. héttől már láthatóak a csontok is. A test egy sejmeszőrzet, a lanúgó borítja. Ezek a vernix réteg eloszlását és megtapadását segítik elő a bőrfelületen. Ez a réteg megakadályozza a bőr közvetlen érintkezését a magzatvízzel. Körülbelül a 18. héttől az anya már érzi a magzat mozgását, és már a szopóreflex is kialakult. A 28. hétig a haj, a szemöldök és a szempillák is kinőnek, a szemek pedig kinyílnak. Az utolsó hónapok során a magzat sokat növekszik, a lanugó szőrzet és a vernix pedig folyamatosan eltűnik. A magzat egyre összébb húzódik az anyahasában. Először a magzatot a hasnyél és a szikzacskó táplálja, majd egyre inkább a köldökzsinór és a mélepény. Mivel a magzat mind az anya, mind az apa DNS-ével rendelkezik, a vére nem keveredhet az anyáéval. Ezért a mélepény feladata az anya és a magzat közti tápanyagok átadása. A magzatburok bolyhai, melyek korábban teljesen a magzatburkon oszlottak el, a méhé más részeire is bekerültek. Az ott maradó bolyhok a mélepény részévé váltak. Az anya tápanyagokban és oxigénben gazdag vére a köztes részbe áramlik az artériákon keresztül. A vénák pedig elszállítják az alacsony oxigén és tápanyagtartalmú vért. A magzatburok bolyhai választják ki az oxigént és a magzat számára szükséges tápanyagokat az anya véréből. A szénhidrátok, aminosavak, zsírok, vitaminok és a vas mind fontos tápanyagok. A tápanyagokat és az oxigént a köldökzsinór vénái szállítják a magzathoz. Az artériák a karbamidok és a széndioxid eltávolításában játszanak szerepet, melyek visszajutnak az anya vérébe. Innen az anya szervezete veszi át a kiválasztást. Körülbelül 38 hét után a magzat teljesen kifejlődött. Nagyjából 50 cm-es és 3000 g-ot nyom. A magzat ekkor, vagy az elkövetkező 2-4 hét során jön a világra.